Sri Chaitanya Mano Vishram Shtapitam Jena Mutale Swayam Rupa Kadamayam Nantishvapa Intikam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. So, as you know, this is my first opportunity to see your new temple in all its glory. Mint tudjátok ti is, ez az első lehetőségem, hogy a templomotokat a teljes dicsőnyében láthassam. Last time I was here, one very long year ago, it was still a construction site. Amikor egy hosszú évvel ezelőtt itt jártam, akkor még mindig építés alatt állt. And now we can only stand here and simply be amazed at the grandeur of your service. És most csak itt állunk, és megdöbbenve látjuk a szolgálatotok nagyságát. Difficult to find words to express our appreciation. Nagyon nehéz szavakat találni, hogy kifejezzük méltányásunkat. It's very obvious to me that this is the manifestation of a disciple's love for his spiritual master. Számomra nyilvánvaló, hogy mindez a tanítvány, a lelki tanítómestere érzett szeretetének megnyilvánulása. Because no one could do this by any material qualification. Mert anyagi képesítéssel ilyesmit nagyon nehéz csinálni. Something so wonderful as this, we have created by good the atmosphere, can only be done on the transcendental platform. Ilyen vajkunta atmoszférát csak a lelki szinten lehet létrehozni. And no doubt its glories will expand for many years, perhaps centuries to come. És nem kétséges, hogy a dicsősége az több évtizedig vagy évszázadig fog tartani. Just like in India, devotees in the past established numerous temples. Mint ahogy Indiában is a bakták építettek új templomokat. And although those devotees have long ago passed away, their service remains in the form of those very beautiful temples. És bár ezek a bakták nagyon régen eltávoztak, mégis a dicsőségük fennmaradt ezeknek a templomoknak a formájában. Giving a suitable home for the Lord. Amely megfelelő otthont nyújt az Úr számára. Devotees to visit. A baktáknak, hogy meglátogathassák. And newcomers to come as well and imbibe the mood of Krishna consciousness. És az új látogatóknak is, hogy magukba szipanthassák a Krishna tudat hangulatát. We often stress how Prabhupada would say that if we wanted to please him, we should distribute his books. Ahogy többször is hangsúlyozó, Prabhupada azt mondta, hogy ha elégedetté akartok tenni, akkor osszátok a könyveimet. That is a real beginning stage, it's a pioneer work in Krishna consciousness, informing the public of the presence of the International Society for Krishna Consciousness and its teachings. Ez az alapja mindennek, amit teszünk, ez az első lépés, hogy az ISKCON-nak a tanításait. But as Prabhupada showed us and as he demonstrated, the word Sankirtan also has a broader meaning. Mint ahogy Prabhupada is mondta, hogy a Sankirtannak van egy szélesebb jelentése. In Sanskrit, the word Sam means complete and Kirtan means glorification. A szanszkritban a Sam azt jelenti, hogy teljes, a Kirtan pedig azt jelenti, hogy dicsőítés. So Sankirtan means the complete glorification of the Lord. Ezért a Sankirtan azt jelenti, hogy and there are many ways which we can glorify Radha and Krishna all the time. Az Úr teljes dicsőítése, Radha Krishna és Golitáj dicsőítése. Practically from the very onset of his arrival in America, Prabhupada was looking for a temple where people who heard the message of Krishna could come and congregate and continue the process. És Prabhupada örült, amikor jöttek az emberek, és bemutathatták nekik az új templomokat. Although we historically know that Srila Prabhupada had to settle for a small storefront, actually, as he walked the streets of New York, he was looking at the big buildings, the very fancy buildings, the very ornate buildings, and thinking, this would make a very nice temple for Radha and Krishna. És amikor New Yorkban volt, tudjuk, hogy egy nagyon kicsi boltban voltak, de mindig a nagy épületeket nézte, az óriási
épületeket, hogy igen, ez jó lenne Ráda Krishna templomának. He had no money, he had no disciples, he wasn't famous, he wasn't known, but in his heart he was thinking, let there be a wonderful temple here in New York City for Radha and Krishna. Nem voltak még tanítványai, nem volt pénze, nem volt semmi, csak de mégis azt gondolta, hogy legyen valami nagy dolog Ráda Krishnának itt New Yorkban. And whenever possible, Prabhupada would encourage his disciples to find a suitable building to establish their lordships and a place where the devotees could live, and particularly where the public could come and learn about the science of Krishna consciousness. És mindig bátorította a baktákat, amikor lehetősége volt, hogy építsenek nagy templomokat, és nyújtsanak lehetőséget arra, hogy az emberek nagy tömege jöhessen és megismerhesse a Krishna tudatot. Prabhupada said, for ourselves as devotees, we would be very happy simply to live in a hut, a grass hut, in the middle of the field. We have no aspirations. We can chant anywhere. És Prabhupada azt mondta, hogy mi bakták, mi igazából elérhetnénk csak egy ilyen fűkunyhóban a mező közepén, nekünk nincsen szükségünk többre. Actually, for many years, after Bhaktivinoda Thakur passed away, in order to prepare himself for preaching, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati, he actually lived in a grass hut in a field in Mayapur, and every day chanted lakhs of rounds. Amikor Bhaktivinoda Thakur eltávozott, akkor Bhaktisiddhanta Maharaj is egy ilyen fű kunyhóban élt, és csak több lak Mahamantrát csapázott nap mint nap. He was preparing himself for the great mission ahead. Az óriási misszióra készült, amit utána. And he was so renounced that when it would rain, there happened to be a leak in a hole in the grass roof. He didn't even bother to go out and find someone to fix that hut. Someone gave him an old umbrella, and inside the hut he put the umbrella up and continued with his vrat of chanting his rounds. And he was perfectly happy in such a situation. És amikor esett az eső, volt egy lyuk ezen a kis kunyhó tetején, és még arra sem szentelt időt, hogy fölmásszon és megjavítsa, hanem csak hoztak neki egy nagyon régi esernyőt, és a kunyhóban ülve azt tartotta a feje fölé, és nem fogadott semmivel. Being fully satisfied in Krishna consciousness, the devotee is truly a kinchana gotara. He has no material possessions which he calls his own. He has no material aspirations. His only desire burning in his heart is to glorify his beloved Ishtadev, Radha and Krishna. Nem volt semmi más vágya, csak az, hogy dicsőíthesse az Urat, és nagyon mélyen a szívében őket Radha Krishnát imádhassa. So he was satisfied, just one hand holding the umbrella, other hand chanting his japa. És akkor az egyik kezében csak fogta az elvét a feje felé, a másik kezében pedig csapázott. And Prabhupada said any genuine Vaishnava would be happy in such a situation. És Prabhupada azt mondja, hogy bármelyik bakta elégedett lenne egy ilyen helyzetben. We've long ago given up any interest in this material world once we came in contact with this glorious process of Krishna consciousness. Régóta feladtuk minden vágyunkat, és eljöttünk ide a Krishna tudat nemzetközi szervezetével szolgáltatni. But in this world, like our divine spiritual master, our service is missionary movement. De a mi missziónk az, hogy folytassuk ezt a missziónárius tevékenységet. As we've many times heard, his sadness is to see people bereft of Krishna consciousness, and his joy in life is to see people getting the opportunity for Krishna consciousness. A Prabhupada azt mondta, hogy akkor szomorú, amikor látja, hogy az embereket nem érdekel Krishna tudat, és akkor boldog, amikor látja, hogy az emberek csatlakoznak. So although we could be happy with the most simple existence for the service of Guru and Gauranga, we establish such beautiful centers. És Guru és Gauranga örömére létesítjük ezeket a gyönyörű központokat. Because for the mass of people who will come to a open field, an old grass hut that's leaking with some sadhu and an umbrella, and hear the pristine, pure message of Krishna consciousness. Very few people would come like that. Mert ki lenne az, aki egy fűből épült kunyhóba jönne és érdeklődne a Krishna tudat iránt, nagyon-nagyon kevés ember lenne. But if there's a very beautiful temple, like you have here, then people will come simply out of curiosity, if only
to see the beautiful architecture. And in the midst of going to the architecture, they come across the most beautiful jewel of the lotus feet of Sri Sri Gaura. És ha másért nem, akkor legalább azért legyenek az emberek, hogy megnézzék a templomnak a kíváncsiságból belélnek, és megnézzék a templom gyönyörűségét, és aztán az Úr lótusznállán talán észreveszik az égszer gyönyörűségét. As Dhruva Maharaj said in his search for beauty in this world, he said, I was looking for broken pieces of glass, but in your association I have found a most precious jewel. Mint ahogy Dhruva Maharaj is mondta, hogy törött üvegcserepeket kerestem, és a legértékesebb drágakövet találtam. So there may be many reasons people come to this beautiful abode, to see its artistic beauty, to taste the food, to attend the seminar. But when they come here, then they hear the message, the pure message of Krishna consciousness, with which no other spiritual tradition can even come close. És az emberek ide jönnek, hogy egyenek rasszámot, hogy hallgassanak előadásokat a Krishna tudatról, és megkapják a Krishna tudatnak ezt a legmagasztosabb. Anyavilasita sunyam gyana karma navitam anukalena Krishna shilanam bhaktur uttama. They hear the science of religion as elaborated on by Sri Rupa Goswami in his Bhakti Rasamrita Sindhu. És hallják az odaadó szolgálatnak a dicsőségét, amit Sri Rupa Goswami a Bhakti Rasamrita Sindhuban. That nothing satisfies the heart more than rendering pure, selfless, unmotivated service to the divine couple. Hogy semmi más nem tesz elégedettebbé, mint az, hogy tiszta, önzetlen, szerető szolgálatot végzünk az isteni párnak. So although we know Prabhupada stresses the principle of going out amongst the masses and preaching in the form of book distribution, prasadam distribution, festivals, simultaneously he was working very hard to establish centers just like this. És mert Prabhupada azt mondta, hogy menjünk ki az emberek közé, az emberek tömegei közé, és osszunk könyvet, prasadamot, és rendezünk fesztiválokat, hogy mégis ez nagyon fontos volt. Thus completing the process of Sankirtan, the complete glorification of the Lord. Ez a teljes Sankirtan, ez a teljes dicsőítése az Úrnak. Unfortunately, in those days, we were all very young devotees and we couldn't really offer the very best to our Guru Maharaj. Akkoriban sajnos nagyon fiatal volt a mozgalom, és nem tudtunk tökéletes szolgálatot felajánlani a Guru Maharajnak. It was unheard of to construct a temple in Western society. We just didn't have the money, the means, the manpower, the purity. Elképzelhetetlen volt, hogy ilyen templomokat hozzunk létre, mert nem volt hozzá pénz, nem volt munkaerő, nem volt meg a tisztaság. A couple of attempts, perhaps, were made, but really for that, Prabhupada went back to India. De igazából, hát néhány helyen sikerült, de igazából Prabhupada utána visszament Indiába. He told us one time that he fulfilled the instruction of his Guru Maharaj to preach Krishna consciousness in the English-speaking world. És végül azt mondta, hogy beteljesítette Prabhupada Bhaktisiddhanta Maharajnak azt a szóló instrukcióját, hogy terjessze az angol nyelvű világban. Actually, as early as 1971, Prabhupada felt at least the basic infrastructure was there. 1971-ben Prabhupada úgy érezte, hogy az alapvető dolgok már megvannak. In a very famous lecture in Los Angeles, he was going back to India because his heart was giving him problems. And he was thinking maybe he wouldn't return. És Los Angelesben egyszer azt mondta, hogy a szív problémái miatt most vissza kell térni Indiába, és lehet, hogy nem fog tudni visszajönni. But he was speaking in such a way as we understood that the Sankirtan movement would go on nevertheless, because he established the basic foundation. De ahogy beszélt, abban megérthettük, hogy a Sankirtan mozgalom folytatódni fog tovább, mert hogy az alapjait már... And I remember he said, in my absence, he said, Lord Narasimhadev will protect all of you. És emlékszem, amikor ezt mondta, hogy a távolétemben az Úr Narasimhadev meg fog védeni titeket. But the Lord had much more service for Srila Prabhupada. He was his chosen son.
De neki több dolga volt, mert hogy ő egy ilyen kiválasztott fia volt. So he went back to India and continued preaching in India. És aztán visszament Indiába, és ott folytatta a prédikálást. And Prabhupada said that I fulfilled the instruction of my Guru Maharaj. Actually, he did more than that. Azt mondta, hogy beteljesítette a Guru Maharaj kívánságát, de igazából ennél többet is csinált. Bhaktisiddhanta Saraswati said, preach in the English-speaking language. Prabhupada's books were eventually translated into so many languages, I think over 30 or 40 languages. Bhaktisiddhanta Maharaj azt mondta, hogy az angolul beszélő országokban prédikáljon, de igazából a könyveit 30-40 nyelvre is elfordították. This is a disciple. Ez a tanítvány. One who does even more than he's asked. Hogy még többet is csinál, mint amire megkértünk. We have a saying in America, generally refers to the military, glorifying those soldiers who excel, to go above and beyond the call of duty. Van egy mondás, egy amerikai mondás, amit általában a hadseregben használnak, és ez úgy szól, hogy teljesíts túl azt, amit kérnek tőled. How pleased Srila Bhaktisiddhanta Saraswati must be with Srila Prabhupada. Mennyire elégedetlen Bhaktisiddhanta Maharaj Srila Prabhupádról. But then Prabhupada said his personal desire was to go back to India and revive Krishna consciousness in the land of Dharma. De Prabhupádnak az volt a vágya, hogy visszamenjen Indiába, és hogy újraélessze a Krishna tudatot a Dharma világában, vagy országában. In particular, he mentioned Bengal. És különösen Bengált említette. Actually, we're not propagating Indian culture. Igazából azt mondta, hogy nem az indiai kultúrát. We're propagating the culture of the spiritual world. We're propagating the culture of Goloka Vrindavan. Igazából a lelki világ és Goloka mindennek a kultúráját terjeszti. Which of course appeared in India. Ami igazából Indiában jelent meg. But really, we're not. Sometimes I feel a little uncomfortable. The festival of India it's not festival of India. It's festival of Vaikuntha. It's festival of Goloka. I'd like to call it that, but maybe people wouldn't come. What's Goloka? Néha egy kicsit zavarban érzem magam, amikor azt mondjuk, hogy az India Fesztivált rendezzük Lengyelországban, mert ez nem India Fesztivál, hanem Goloka Fesztivál, csak hát azt kiérteni. But as Vaishnavas, we're transcendental to all material designations, including material culture. De Vaisnaváként mentesek vagyunk az anyagi megjelölésektől. Prabhupada gave us the culture of the spiritual world. Prabhupada a lelki világnak a kultúráját adta nekünk. So Mahaprabhu appeared in Bengal. Mahaprabhu Bengálban jelent. And thank God he is God. But he did appear in Bengal. És Isten kegyéből ő Isten és ő Bengálba született. Because what is Bengal? Well, now we know because of Mahaprabhu. It's singing, it's dancing, and it's feasting. És azt mondta, hogy ez a táncolás, az éneklés és a víztörés. Prabhupada said, prasadam is our secret weapon. A Prabhupada azt mondta, hogy a prasadam a titkos fegyverünk. So Bengal, very nice, because in Bengal they have all the sweets. Ez nagyon jó, mert ott van minden édesség. You know, if you travel around India, they have their little sweets. Gujarat, they have their Shrikant bus. And you take it before the meal. And then at the end, what's the sweet? Oh, sir, you've already eaten the sweet. És ha elmész Gujaratba, akkor ott van egy nagyon édesség, az a Shrikant, csak az elején kell megenni, és akkor végül meg csak kérdezed, hogy hol van az édesség. But if you want to know what are sweets, go to Bengali market in Calcutta. De hogyha más édességeket is akarsz ismerni, akkor menj ki egy hundreds of varieties of sweets. piacra, és akkor nagyon több százféle édesség. It wasn't by chance Mahaprabhu chose to appear amongst the Bengali people to propagate his Sankirtan. A bengáli embereket kérte, hogy mutassák be a Sankirtanozót. But before Bhaktivinoda Thakur, the whole Vaishnava culture had pretty much disappeared. Bhaktivinoda Thakur előtt az egész kultúra eltűnt. And for the most part, even until recently, Krishna consciousness was disappearing rapidly in India itself. És a Krishna tudat még magán Indián belül is teljesen eltűnt nagyon gyorsan. And so as to give us a place we could call home, because everybody needs a base, you need a home, we don't consider Paris or London or Budapest or even planet Earth our home. Kell mindenkinek, hogy legyen egy otthon, ahova hazatérhet, egy
Ez nem lehet London, vagy Párizs, vagy Budapest, még csak nem is a Föld. Prabhupada went back to India and established beautiful temples in the holy dhams, which we actually consider our real home. A szent helyeken hozott létre a dámokban olyan helyeket, amit az igazi otthonunkban nevezhetünk. Prabhupada even said, Bombay was his office, Prabhupada azt mondta, hogy Bombay az irodája, Vrindavan was his place of worship, Vrindavan az imádatának a helye, and Mayapur was his home. és Mayapur az otthona. And as a means to invite us back to the spiritual world, not necessarily to India, yes and no, but to the holy dham, the spiritual world, Prabhupada spent so much time and effort establishing beautiful temples. És Prabhupada nagyon-nagyon sok erőfeszítést tett, hogy gyönyörű templomokat hozzon létre ott. I heard a lecture Prabhupada said, I'm going back to India to establish temples. És emlékszem egy leckére, amikor azt mondta Prabhupada, hogy visszamegyek Indiába, hogy templomokat alapítani. Then he said, what is a sadhu establishing temples in India when there's so many thousands and thousands of temples? Why do we need another one? És kérdezhetnénk, hogy hát Indiában több ezer és ezer templom van, miért kell nekünk még? But he said, no, a sadhu has the right to please his Lord, his beloved Lord, his deity. He has the right to build a temple for his beloved deity. There's no harm, he said. És azt mondta, hogy az nem baj, egy szadhu örül annak, hogyha a szeretett urai számára építhet egy templomot, abban nincs semmi probléma. So Prabhupada built a beautiful temple for Radharasa Bihari. Gyönyörű templomot épített Radharasa Biharinak. He loved those deities so much. Nagyon szerette ezeket a múltikat. One time he was praying in front of Rukmini Dwarkadish in Los Angeles. Egyszer Rukmini Dwarkadishhez imádkozott Los Angelesben. And afterwards the secretary said, Prabhupada, you were praying with such feeling to Rukmini Dwarkadish. Can I ask what you were saying, what you were praying? És aztán a titkára megkérdezte tőle, hogy láttam, hogy úgy imádkoztál Rukmini Dwarkadishhez, hogy megkérdezhetjük, hogy miért imádkoztál. So Prabhupada very shyly he said, yes, I was praying to Rukmini Dwarkadish to please engage me in the service of Radharasa Bihari in Bombay. És aztán szégyenlősen azt mondta, hogy igen, azért imádkoztam Rukmini Dwarkadishhez, hogy végezhessek szolgálatot Radharasa Biharinak Bombayban. These are the pastimes between the Lord and his devotees. Ezek a kettelések az Úr és a baktái között. You could say in the Transcendental Platform there's a sort of competition between the Lord and his devotee to glorify the other. A transzcendentális szinten egy verseny alakult ki az Úr és a baktái között, hogy ki tudja jobban dicsőíteni a másikat. The devotee's whole life is to glorify his beloved Lord. Az baktának az egész élete az, hogy dicsőítse az Urat. And the Lord also takes great pleasure in glorifying his unalloyed pure devotees. És az Úrnak is nagyon nagy örömet szerez, hogyha dicsőítheti a tiszta baktát. The Lord thinks, let society see who are the real heroes amongst men. És azt mondja, hát nézzük meg, hogy kik az igazi hősök az emberek között. Those who are pure devotees, those who can show us the path back home, back to God. Azok, akik már átszették az utat vissza Istenfelé. So Prabhupada established Radharasa Bihari in Bombay in the jungle. Prabhupada Radharasa Bihari templomát a dzsungelben alapította meg. At that time, Juhu Beach was way outside of Bombay and in a bit of a remote area away from the famous hotels. And devotees were thinking, why is Prabhupada establishing a temple here? És akkoriban Juhu Beach az még nagyon messze esett onnan, és ők kérdezték, hogy gondolkoztak a bakták, hogy miért akart itt létrehozni Prabhupada ezt a templomot. But a pure devotee is Trikamikala. He can see the past, he can see the present, he can see the future. De egy bakta trikálagja az, ami azt jelenti, hogy látja a múltat, a jelent és a jövőt. Now on Janmashtami at Radharasa Bihari's temple, lakhs and lakhs of people are coming to offer their service. Az idén Janmashtami Radharasa Bihari templomában rengeteg ember jött, hogy felajánlja a szolgálatait. And similarly, Prabhupada established Gauri Thai, Krishna Balaram, and famous Radhasham Sundar in Vrindavan. És Prabhupada megalapította a híres templomot Gauri Thainak, Radhasham Sundarnak és Krishna Balaramnak Vrindavanban. And he set in motion our
the evolving project in Mayapur, our Mayapur Chandradaya Mandir. És utána a Mayapur Chandradaya Mandirt is elkészítettek. One time someone said to Prabhupada, Prabhupada, you know, it costs our society so much money. All these boys and girls are coming every year to the Mayapur festival. Rameshwara said, it's costing tens of thousands of dollars. We could use that money for books. Egyszer egy bakta mondta Prabhupádnak, hogy több százezer bakta jön minden évben erre a fesztivál, és annyi pénzbe kerül nekik, hogy ezt a rengeteg pénzt költhetnék inkább. Prabhupada said, no, they must come as often as possible. One time he said, every year. And all the managers, they must come as often as possible, become purified, inspired in the Holy Dawn to go back and preach in the West. És Prabhupád azt mondta, hogy nem, nekik kell, hogy jöjjenek, azt mondta, minél gyakrabban, akár minden évben, és akkor kell, hogy itt előmerítsenek, hogy tudjanak visszamenni nyugatra prédikálni. So east, west, north, south, these temples play a very intricate part in the Sankirtan movement of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Szóval keleten, nyugaton, északon és délen mindenhol nagyon fontos szerepét játsszák az Úr Chaitanya Mahaprabhu Sankirtan mozgalmában ezek a templomok. And you've not only established a temple, you've established a first-class temple. És ti nem csak egy templomot építettetek, hanem egy első osztályú templomot. Temple is the home of the Lord. A templom az Úr otthona. So when doing anything for the Lord, it has to be first class. Amit bármit csinálunk az Úrnak, annak első osztálynak kell lenni. Rupa Goswami states in Bhakti Rasamrita Sindhu that when you give a gift to the Lord, you have to give something that's very dear to you. Rupa Goswami azt írja a Bhakti Rasamrita Sindhuban, hogy amikor valami ajándékot adsz az Úrnak, annak nagyon kedvesnek kell. Not like the mundane Hindu tradition. You put little something in the hundi. Nem úgy, mint a anyagi That's not deity worship. hogy csak rakunk be valamit, ez nem igazi multimádat. One man put something in the hundi, he was very proud. I've given donation. Prabhupada said, Krishna's not looking how much you're putting in the hundi, he's looking how much you're keeping in your back pocket. Egyszer Prabhupada azt mondta, hogy nem az a fontos, hogy mennyit adsz oda, hanem hogy mennyit tartasz vissza a zsebedben. So the very best. Ezért a legjobbat. And from what I can see, you couldn't do better than this. És amennyire én látom, ennél jobbat nem tudtatok volna csinálni. In my wildest imagination, I just saw the shell, and I can't imagine, I couldn't imagine. This is Vaikuntha. Ez felülmúlja az elképzeléseimet, nem tudtam elképzelni, hogy milyen lehet ez olyan, mint Vaikuntha. And there's no material way you could have done it. Nincsen olyan anyagi mód, hogy ezt meg lehet csinálni. It's simply the expression of love between the gurus and the disciples. Ez csak a guru és a tanítványok közötti szeretet. And it will stand as a testament to that love for hundreds of years to come. This is a solid building. Ez több száz évre egy szilárd építmény lesz ez a templom. Glorifying your beloved deities, Gauranitai, giving you a suitable home as very wonderful Vaishnavas, and giving the public an opportunity to take their first step in Krishna consciousness in the right direction. Ez egy nagy jó hely arra, hogy ide jöhessenek az emberek, és itt dicsőíthessék az Urat, és megtegyék az első lépést a Krishna tudatokban. I feel very honored to be here, actually. Igazából nagyon hálás vagyok, hogy itt lehetek. I feel I have something to learn from all of you. Sok mindent tudok tanulni mindannyian. I feel that my service pales in comparison to what you have achieved here. Úgy érzem, hogy a szolgálatom Halovány amellett. amellett, amit itt csináltatok. So I'm looking forward to my 2 or 3 day visit amongst all of you, and in the association of my beloved Godbrothers, Holiness Shivaram Swami. Ezért nagyon várom azt a 3-4 napot, amit közöttetek, és kedves Isten testvérem, Szentsége Sila Shivaram Swami Maharajnak a társaságban töltetek. I always lament that, you know, what we would call senior devotees
we've, by way of service, we're in different parts of the world. Néha szomorkodom, hogy mi idősebb vakták, úgymond, a világ különböző részein végezzük a szolgálatunkat. And we don't, because of the nature of that service and the distance, we don't often get association of godbrothers and godsisters. És mivel olyan távol vagyunk egymástól, ezért nagyon ritka a lehetőség, hogy találkozunk az Isten testvéreinkkel. I remember the old days. It was all Prabhupada disciples in the temples, and we had many senior men. I remember in the Paris temple, I look back, we had 10-15 very qualified senior men and women serving in that temple. És emlékszem, hogy a régi időkben mindenhol csak Prabhupád tanítványok voltak, és Párizsban is volt 10-15 idősebb Isten testvér. That was very special, but now time and distance is there. So whenever I get the opportunity to associate with the godbrothers, then for me it's, if we think of reward, which we don't, but nevertheless, if there's any, let us say, reciprocation from the Lord, it's that we get the opportunity to associate with the godbrothers and the godsisters who are serving in different parts of the world. So I'm feeling very happy here with the opportunity to associate with Maharaj. És most már egy kicsit másképp van, de nagyon örülünk, amikor így találkozhatunk az Isten testvérekkel, és most én is nagyon boldog vagyok, hogy itt van a lehetőség, hogy társulhatok Srilagurudeva. Although I do keep in touch by reading his new book, which I've read 4.5 times. Bár tartjuk a kapcsolatot azáltal, hogy elolvastam az új könyvét négyszer is. And the books are nice, but the personal association is something special. A könyvek nagyon jók, de a személyes társulás ez... So I won't take any more of your time. I know it's late and you're tired. Most már nem rabolom az időtöket, tudom, hogy késő van, és fáradtok vagyok. But I did want to express my appreciation. Csak szerettem volna kifejezni a And my méltányomat. gratitude and my eagerness for your association. És a hálámat, és múlva vagyok a társulásotokban. Dayanitai Vijay Guranga ki, Srila Prabhupada ki, Budapest Temple ki, Hungarian Yatra ki, World Vajaskar ki, Lok Premdan Harinam Sankirtan ki, Lord Premanandi.